75 000 darab előnevelt csukával érkeztünk meg Poroszlóra, átraktuk őket csónakba, és innen fogjuk kivinni a környékbeli vizekre. Miért van erre szükség? 4 fő tényezője van. Az egyes a kannibalizmus. Ezek a 3 centi körüli halak most érnek át a ragadozó életmódra, és a fajra jellemző, hogy a fajtársakat elfogyasztják. Ennél fogva minél nagyobb területen szét kell őket szórni, szinte egyesével, hogy lehetőleg a telepítés után még csak ne is találkozzanak. 2. a táplálék. Fontos, hogy ebben a kritikus időszakban olyan helyre helyezzük ki a kis csukákat, ahol kellő mennyiségű plankton, illetve egyéb táplálékszervezet, vízigerinctelen és később más halak ivadékai is rendelkezésre állnak. 3. a biztonság. A rejtekhelyek nem csak a lesből támadást segítik, hanem védenek a ragadozóktól, sőt az időjárás viszontagságaitól is, különösen az erős szél okozta hullámveréstől, ami nagy károkat okozhat a fiatal ivadékban. 4. a csuka ivadék nagyon keveset mozog, ezért ahova kitesszük, gyakorlatilag ott is marad. Ha jó környezetbe kerül, jó a megmaradás is. A csukatelepítést holnap folytatjuk, kövessetek!